Szerbusztok, kedveskeim! Még egy játékos, helyesírós téma. A most következő szópárok esetében az egyetlen különbség az, hogy U-val vagy A-val írandó-e egy-egy szó, azaz az angol ABC alapján U vagy A hang szerepel benne. Ez azért érdekes, mert a szópárok U-val írt tagjaiban az U nem nyomatékos U, hanem egy ilyen laza A hangnak ejtendő, míg a szópárok A-val írt tagjaiban az A nyílt E-nek. Ezeken még érdemes végig szaladni a hasonló szavak apró eltérések témakörben, úgyhogy lássuk is a példákat. Butter vagy better. A vaj, ami U-val írandó, úgy ejtendő butter, ami meg A-val van írva, az meg nyitott elvel better, és minden ilyen folyékony halmazállapotú tésztára vonatkozik, mint a palacsinta, nokedli vagy sörtészta. Ezekben ugye nem kell vaj, úgyhogy mondhatom, hogy don't put butter in the batter, ne tegyél vajat a kencébe. Flush vagy flash. Itt is ugye a flush, ami U-val van írva, ez annyit tesz öblíteni, WC-t lehúzni, sőt, maga a WC lehúzó is, míg ugyanez A-val a flash, ami annyit tesz vakú, villanás, illetve igeként villantani. To flash someone, annyit tesz megvillantani valakinek, amink van, akár olyan értelemben is, mint amit a mutogatós bácsi csinál, vagy ha nőként így egy hirtelen mozdulattal felemelem a polomat, és valaki arcába villantom, amin van. Illetve, ha valaki villámgyors, arra lehet mondani, hogy he's quick as a flash, vagy ha nő, she's quick as a flash. Mondhatom például, ha villámgyors lehúzni a WC-t, hogy it's quick as a flash to flush. Ugyanez a minta a crush és a crash esetében. Bal oldalon U-val a crush, egyfajta zúzás, ütközés, tolakodás, dülekedés, igeként préselni, összezúzni, összenyomni például a fokhagymát, vagy tolakodás közben egymást, és amit magyarul úgy mondunk, hogy valakibe belezúgni, az angolul úgy hangzik, hogy to have a crush on someone. Na most a crash, avval írva, koccanás, ütközés, csattanás, autóval car crash, mint karambol, a repülő szerencsétlenség az meg plane crash. Mondhatom például, hogy they had a car crash, and now he has a crush on her. Azaz karamboloztak, és most bele van zúgva a csajba. Még mindig ugyanez az írásmódbeli különbség, de itt kiejtés szempontjából picit megtörik a minta. Bal oldalon ugyanis a stuff U-val azt jelenti, hogy cucc, holmi, de olyan kifejezésekben is használatos, mint a stuff like that, szó szerint cucc, mint az, amivel azt lehet kifejezni, hogy olyasmi, ilyesmi, and stuff like that, meg ilyenek. Vagy ha valamiről nem tudom meghatározni, hogy micsoda, hogy magyarul is szoktuk mondani, hogy mi ez a cucc, vagy mi ez az izé, ez angolul what's this stuff. Míg jobb oldalon A-val ez a szó annyit tesz személyzet, és az amerikaiak úgy ejtik, hogy staff, míg Anglia, Ausztrália, Dél-Afrika és a többiek meg hosszan, úgyhogy staff. Tehát ha azt akarom mondani, hogy ez a cucc itt mind a személyzeté, ez az összes holmi a személyzethez tartozik, akkor ez úgy hangzik, hogy all this stuff belongs to the staff, vagy staff. U-val a paddle, pocsolya, míg A-val a paddle, evező, evezőlapát. Ebben a pocsolyában nem kell nekem evező. I don't need paddle in this puddle. Nyilván itt a pocsolya egy csúfmondaros kifejezés valami aprócska tavacskára. Uncle vagy ankle. Itt már más a hangzóbeli különbségek is vannak. Az uncle U-val C-vel nagybácsi, míg az ankle A-val K-val a boka nevű testrészünk. My uncle has a swollen ankle. A nagybátyámnak feldagadt az egyik bokája például. Dancing with a fan is a lot of fun. Ez a kijelentés kétértelmű, lévén a fan A-val írva jobb oldalon rajongót is jelent, illetve ventilátort és legyezőt is. Tehát a mondat jelentheti azt is, hogy egy rajongóval táncolni jó mulatság, meg azt is, hogy legyezővel táncolni, mondjuk mint régen a bálokban, remek móka. Ugye a fun U-val azt jelenti móka, ám míg mi a magyarban ezt a főnevet általában egy melléknévvel szoktuk minősíteni, tehát jó móka vagy remek mulatság,
Addig az angol nyelv a mennyiséggel fejezi ki ugyanezt, tehát it's a lot of fun, mintha azt mondanám, hogy sok móka, ahelyett, hogy fergeteges mulatság. Ó-val írva a hat kunyhót jelent, A-val pedig a hat kalapot, amit ha a kunyhóban hagytam, mondhatom, hogy I left my hat in the hut. Ezt mi magyarul úgy mondanánk, hogy ott felejtettem, azt viszont nem árt tudni, hogy a forget szó inkább azt jelenti, hogy elfelejteni valamit. Ott felejteni valamit valahol, az ott hagyni, vagyis a leave rendhagyó igével fejezendő ki, aminek múlt ideje left. A hat U-val egyébként az amerikai angolban homofón az O-val írandó hat szóval, ami nem csak azt jelenti, hogy forró, de arra is használják, hogyha egy kaja csípős, fűszeres, vagyis spicy. A luck U-val írva azt jelenti szerencse, míg a lack hiányt jelent A-val. Utóbbi igeként is használható, mint hiányolni, főnévként pedig úgy, hogy lack of something, valaminek a hiánya. Tehát például lack of luck means misfortune, vagyis a szerencse hiánya annyit tesz szerencsétlenség. A guy, mint srác, U-val írandó, míg a gay A-val, és utóbbiról nem lehet tudni, hogy egy francia eredetű szó, ami a 12. században került be az angol nyelvbe, és a kortárs jelentésén kívül, ami ugye az azonos neműek iránt érdeklődő személyre vonatkozik, az irodalmi angol nyelvben annyit tesz joyful, örömteli, és carefree, vagyis gondtalan. A West Side Story című musicalben, aminek Spielberg nemrég megcsinálta a modern verzióját, és aminek I Feel Pretty című nótáját még Robert De Niro is elénekelte az Analyze That, azaz Még egy kis pánik című filmjében. Sőt, Adam Sandler és Jack Nicholson is elénekelték az Anger Management, azaz Kinevel a végén című filmben. Annyira népszerű ez a nóta, és bár azóta picit átírták a szövegét, az eredeti 1963-as verzióban ez a nóta úgy hangzik, hogy I feel pretty and witty and gay. Azaz, csinosnak érzem magam, és szellemesnek, és örömtelin gondtalannak. A musicalben ezt egy csaj énekli, de mivel az előbb említett vígjátékokban egy-egy fickó fakad dalra, ha egy mondatba akarom sűríteni a két szót, mondhatom, hogy pretty and witty and gay sings the guy in the movie. Truck vagy track. U-val írva a truck teherautó, főleg az amerikai angolban, a britek a kis teherautóra inkább azt mondják van, a nagyra meg azt, hogy lorry. A track A-val írva pedig igeként nyomon követni, főnévként meg vágány, barázda, útvonal, útirány, illetve nyom, vagy valaminek a nyoma, lenyomata. A CD-ken is például egy-egy szám azért track, mert a diszknek, a CD-nek a felszínén egy-egy felvétel nyomot hagy, barázdát. Ezekre a keréknyomokra egy középen megmondhatom, hogy it's a track of a truck, vagyis egy teherautó nyoma. Dump vagy dump. Bal oldalon az U-val írt dump szó elég népszerű a brit angolban. Ugye erről esett szó a brit és amerikai angol közti különbségekről szóló kétrészes videóban. Nem csak mindenféle szemét, lom, de végtermék is, illetve igeként ezek lerakása, kitétele, kihajtása, ott hagyása, sőt, szakításra is mondják, tehát, ahogy magyarul is fogalmazhatunk úgy, hogy X kidobta Y-t, azaz szakított vele, ezt angolul is lehet mondani, hogy he dumped her, vagy she dumped him. A damp ezzel szemben A-val írva azt jelenti nedves, nyírkos, párás, tehát olyasfajta nedvesség tartalomra vonatkozik, amit a moha meg a gombák szeretnek. Mondhatom tehát, csak így a példa kedvéért, hogy the dump is still damp, vagyis a kirakott végtermék még mindig nedves. A tux, U-val írva a tuxedo, vagyis a smoking rövid elnevezése, a tax pedig A-val annyit tesz adó. He went to pay tax, wearing a tux, vagyis elment befizetni az adót smokingban. Nagyon egyszerű példa,
bug, U-val bogár, A-val a bag, az meg mindenféle táska, szatyor, szütyő, cekker, hátizsák, papírtasak, műanyag zacskó, még zsák is lehet, igeként pedig a mindezekbe való bepakolást is jelenti. Itt középen erre a bogár kinézetű táskára meg mondhatom, hogy it's a bug looking bag. Utolsó példaként pedig engedtessék meg nekem még egyszer a distract szópár, amiről tudom, hogy az osztogatás-fosztogatás témájú videóban szerepelt már, és itt ugyan a szó elejé első-mással hangzók is eltérnek, ezeket ugyanúgy kell ejteni a szó elejét, ami ugye tovább fokozza a zavart a rendszerben, lévén ezeket nagyon könnyű összecserélni. Szóvégi úval a distract, annyit tesz pusztítromból, a magyarban használt destruktív, azaz negatív, pusztító viselkedés szokott lenni. Ez ad némi támpontot a megjegyzéshez, helyesíráshoz. Jobb oldalon alval a distract pedig megzavarni, elterelni valakinek a figyelmét. Tehát no need to be destructive in order to be distractive, szükségtelen destruktívnak lenni, dűteni, borítani, törni, zúzni mondjuk, a figyelemelterelés, zavarkeltés érdekében. Ugye to be distractive azt jelenti figyelemelterelőnek, azaz zavarónak lenni. E két szót nem jó ötlet összecserélni, a distract, mint pusztítás, különböző szó összetételek része lehet. A másik videóban a mass destruction, mint tömegpusztítás jutott eszembe, amit ha véletlenül úgy írunk, hogy mass distraction, abból tömeges figyelemelterelés lesz. Aztán közben eszembe jutott az önpusztító viselkedés, mint self-destructive, amit ha véletlenül úgy írok, hogy self-destructive, az olyan, mintha azt mondanám, hogy, illetve írnám, hogy önfigyelemelterelő. Ugye ilyen szó nincsen, viszont vonatkoztat arra, ami meg van, hogy to distract myself, tehát nem tudok koncentrálni, vagy valamire odafigyelni, mert mindig elterelem a figyelmem valami mással, tehát hagyom, hogy a figyelmem elterelődjön. Na, ennyit erről. Remélem az elhangzottak hasznosnak bizonyulnak, köszönöm szépen a figyelmet, a mindenféle visszajelzést, lájkok és feliratkozások formájában ígérem, meghálálom. Kőkemény nyelvtani videókkal is jelentkezem most már folyamatosan, úgyhogy hamarosan újra itt, addig vigyázzatok magatokra. Sziasztok!